Sziasztok! Üdv egy újabb napi vlogban, és tudom, már 1000 éve nem jelentkeztem be, és innen is szeretném megköszönni azoknak, akik így az elmúlt pár hétben rám írtak Instán, hogy mi újság van, mert hogy már nem jött ki egy ideje videó, úgyhogy köszönöm szépen, hogy van, aki észrevette, és hogy remélem, hogy már hiányoztam esetleg másoknak is. És arra gondoltam, hogy mivel nagyon dolgozom videókon, amik több ideig tartanak, míg mindent felveszek, köztük egy ilyen újabb, egyszerű és gyors sorozaton, amit csinálok, de mivel mi azokat az ételeket nem az van, hogy egy hét alatt esszük meg hát szeretném azt is, hogy mi is továbbra is változatosan étkezzünk, ezért ezeket hetekig szoktam gyűjtögetni, mire összejön annyi recept, amit egy videóba bele szeretnék tenni. Szóval a február az most egy kicsit úgy alakult, hogy nem annyira tudtam videózni, azért van egy kis csúszás, és ezért is gondoltam, hogy bejelentkezem egy ilyen kicsit egyszerűbb napi vloggal, ahol semmi extra nem fog készülni. Igazából az a tervem a mai napra, hogy egyrészt egyedül vagyok itthon ebédre. Már megreggeliztünk, csak a szokásos, ez a kis zapkásánk, ez a túros zapkása, most áfonyával készült, hozzá az a kis ginger shot, amit reggelente meg szoktunk inni, meg természetesen a kávé. Szóval ezt fogyasztottuk reggelire, és akkor utána Ákos elment, és ebédre egyedül leszek, ezért semmiképpen nem is tervezem azt, hogy most hű de nagy főzésbe fogok belekezdeni. Konkrétan az, hogy mi az, amit itthon találok, és akkor abból csinálok magamnak valami ebédet. A legutóbbi bevásárlós videóban mutattam, hogy vettünk egy ilyen fagyasztott gyümölcs mixet, és az a problémánk vele, hogy túlságosan sok levet ereszt. Mi ugyebár ezt a zapkását, amit reggelente szoktunk enni, ezt előző este megcsináljuk, már akkor rárakjuk a gyümölcsöket, és akkor reggelre minden szépen összeáll. És eddig a mangó meg az áfonya fagyasztott gyümölccsel nem volt semmi probléma, viszont ez a vegyes gyümölcsmix talán a ribizli miatt, vagy a cseresznye miatt, nem tudom, valamelyik nagyon sok levet ereszt, és így nem annyira élvezetes enni. Nincsen baj az ízekkel, inkább az állag az, ami nem annyira tetszik, és ezért úgy döntöttem, hogy kicsit átalakítom, méghozzá azt fogom csinálni, hogy le fogom főzni, és egy picit besűrűsítem, hogy ilyen lekvárszelű állagot kapjak. Talán egy kicsit jobb lesz majd a fogyasztás, mert így akkor ezt akár joghurthoz is lehet fogyasztani, illetve amit ma csinálni fogok, az tejberizs. Egy kisebb adag tejberist fogok készíteni, és akkor ahhoz is tök jól el lehet fogyasztani. Illetve ebédre, amit fogok készíteni, már megnéztem a mélyhűtőt, az az, hogy van egy fél zacskó brokkolim, tehát ez kb. Pont így egy adag, illetve a fagyasztott rákból is, már csak pont szerintem annyi adag van, hogy egy főre elég, tehát 2 főre semmiképpen nem elég, ami benne van, és akkor ezt fogom kifőzni, és készítek hozzá kuszkuszt, és akkor ez egy ilyen egyszerű kis ebéd lesz a számomra, de nem is bánom, hogy valami egyszerűt és könnyűt eszünk, mert aki esetleg követett Instán így az elmúlt időszakban, láthatta, hogy volt egy nap, amikor hurkakolbász volt, mert jöttek vendégek, anyumék, meg anyósomék, meg tesóm, és akkor egy jó nagy adag lett készítve. Hát azt utána még 2 napig ettük, szóval gondolhatjátok, hogy kicsit vissza kell fogni itt a kalóriákat. Na mindegy, úgyhogy így ez nekem a mai napra tökéletesen jó lesz. Úgyhogy igazából ez a terv így ebédig, és akkor vacsorára azt fogom csinálni, mert amúgy azt is szeretném, és most egy kicsit össze-vissza beszélek, úgy érzem, szóval vacsorára van egy ilyen paradicsomos babkonzerv, van még itthon tojás, és van itthon csirkemell, amit már tegnap este kivettem a fogyasztóból. Csinálni fogok ismételten csirkemell felvágottat, és a vacsora az ebből fog állni, hogy ezt a paradicsomos babot megmelegítem, sütök ki tükörtojást, és csirkemellel fogjuk tálalni, illetve fogyasztani, illetve kenyér meg van, mert azt tegnap kisütöttem. És úgy tervezem, hogy igazából szinte mindent a vacsora kivételével megcsinálok most délelőtt, hogy délután tudjak takarítani, mert olyan szép idő van, és végre süt a nap, és talán ki lehet nyitni az ablakokat 5 percnél továbbra is, hogy egy kicsit átszellőzzön minden. Kezdjük is ez a berry mix, ez az, amit vettünk, és úgy
annyira ehhez, amire mi szerettük volna használni, nem jött be. Ez már nem olyan sok, talán a fele van még meg ennek a 750 g-os zacsinak. Ezt fogom akkor most így kis cukorral, kis citrommal így lefőzöm, és attól függ, hogy mennyire lesz híg, lehet, hogy egy pici keményítőt rakok bele, hogy picit inkább ilyen lekvárosabb állaga legyen, és akkor úgy már szerintem egy kicsit jobban lehet fogyasztani. És hogyha ez megvolt, utána csinálom meg a tejberist, és akkor kb. Majd ott fogunk tartani, hogy az ebédnek is neki tudunk állni. Úgyhogy ez a terv a mai napra, semmi extra tényleg, de remélem, hogy így is tetszeni fog nektek, és velem tartotok, úgyhogy kezdjünk neki, és csináljuk meg ezt a gyümölcsmixet. Egy picit hagyom, hogy hűljön, és akkor utána átöntöm ebbe a kis üvegecskébe, és akkor onnan lehet majd adagolni. Úgyhogy amíg ez hűl, addig elkezdem a tejberist összeállítani. Fél liter tejből csinálom csak, ez meg kb. Egy ilyen 125 g rizs, és ezt fogom csak most megcsinálni, hogy ne legyen túl nagy adag is, mert múltkor egy liter tejből csináltam, és azért az kettőnknek nagyon sok, tehát nem tudom, 3 napig ettük, szóval most a felét csinálom csak meg. Na hát ennél jobban ki se centizhettem volna, hogy ebbe a kis üvegcsébe így bele fog férni. Most csak így ráteszem, nem csavarom még rá, picit langyos még, úgyhogy hagyom, hogy kihűljön, és akkor ez így tökéletes lesz a tejberizsre, a joghurtba, de még simán el tudom képzelni, attól függ, hogy mennyire lesz majd szilárd, hogy pirítósra a vajon, mint lekvár fogyasztani, úgyhogy örülök, hogy most erre gondoltam, hogy ezt egy kicsit alakítsam át, mert így akkor biztos, hogy el fog fogyni, mert már egy hete nem használtunk belőle, és már egy ideje gondolkodtam, hogy mi legyen a sorsa, úgyhogy most örülök, hogy ezt végül megcsináltam. Még hogyha nem is egy nagy dolog, de nekem ez nagy öröm, hogy végre felhasználtam. Na és mivel most itt kell álljak a tejberizs felett, hogy azért ne égjen oda az alja, néha meg kell keverni. Gondoltam, csak azt is elmondom, hogy már csak amiatt sem mentem ma a Lidlbe, mert szeretném minél jobban kimaxolni azt, hogy fogyjanak el itthon a dolgok. Ugyanez vonatkozik a felvágottakra, meg hasonló, és szerintem még holnap sem kell boltba mennem, annak alapján, hogy mit találtam ki holnapra, mert még van darált hús is a mélyhűtőben, szóval szerintem biztos, hogy valamit össze tudok dobni, és akkor így még jobban ki tudom húzni, mert szerintem megint most már több mint egy hete nem voltam boltban, és tényleg nem azt akarom, hogy mindig csak ilyen bevásárlós videók legyenek, majd az lenne még a célom, hogy olyan videókat is csinálok nektek, ahol tényleg csak arról van szó, hogy mik azok a maradékok, amiket megmentettünk, és hogyan gondoljuk újra, hogyan alakítjuk át, hogy minél kevesebb pazarlás legyen, tehát lehet, hogy az ilyeneknek dedikálok majd külön videókat, hogy nem azt nézitek meg, hogy most hogyan készítek el egy bolonyait, most csak mondtam egy példát, hanem hogyha megmarad, és nem marad 2 adag, akkor abból mi lesz, tehát hogy most többféle ételre gondolok, hogy ezeket mi hogyan gondoljuk újra, vagy hogy mi alapján tervezem akkor a következő napra az ételt, úgyhogy ha ilyen érdekel, írjátok meg kommentben, mert tudom, hogy sokan azt szeretitek, hogyha nulláról főzök valamit, és megvan egy teljes recept, de biztos vagyok benne, hogy van köztetek olyan, akiket érdekelne ez is, ez a fajta téma, hogy egy kicsit ez a maradékmentés téma alapján, amit én egy kicsit úgy a mai napnak is érzek, hisz a fagyasztóból is azt fogyasztom el, ami van, és abból próbálok összedobni valami értelmes ételt, úgyhogy szeretnék a jövőben mindenképpen ilyen videót, de persze, hogyha
visszajelzést is kapok arról, hogy titeket is érdekel, akkor az csak jobban nyomatékosítja. Na de én akkor most itt megvárom, hogy elkészüljön a tejber is, és akkor utána nekiállunk a csirkemellnek. Na hát ez így egy teljesen elfogadható mennyiség, úgyhogy majd biztos jól összeveszünk a harmadik adagon. Szóval ezeket is most megvárjuk, hogy szépen kihűljenek, és akkor mehetnek a hűtőbe. Mint láthattátok, elkészült a tejberizs, és közben kiteregettem, meg elpakoltam egy kicsit, és úgy döntöttem, hogy közelgünk az ebédidőhöz, és inkább akkor álljunk neki az ebédnek, és akkor ebéd után megcsinálom a csirke mellett. Tehát, mint mondtam, van egy ilyen nagyon pici adag fagyasztott brokkolim, ezt fogom külön kifőzni egy kis sós vízben, és van ez a kis adag garnéla, amit én nem szoktam előző este elővenni. Ezt mindig egy kicsit langyos vízbe belerakom 1-2 percre, és utána már nagyon könnyen le lehet venni a páncélját. És ami fontos ennél a garnélánál, hogyha ki tudom mondani, hogy ennek ki kell szedni azt a részét, amit nem szeretne megenni az ember. Ez egy picit macerásabb, mint hogyha már úgymond konyhakész garnélát vennél, viszont mi ezt nagyon szeretjük, mert ennek sokkal nagyobb a húsa, és így ízletesebb is, úgyhogy ebbe is tényleg csak pár szem van, tehát mindegyik ilyen egy-egy adag, úgyhogy ezt fogom így egy ilyen kicsit ilyen csilis, citromos ízesítést fog csak kapni, semmi extra, nem bonyolítjuk túl, és kuszkuszból is csak pont annyit fogok így megcsinálni, ami egy evésre el is fogy, tehát tényleg egy ilyen kis pohárka, amivel én szoktam mérni magunknak az adagot, annak a felét fogom csak használni, hogy akkor így el is fogyasszak mindent. Úgyhogy az, hogy most a garnélát hogyan pucolom, meg hasonló, azzal nem mutatok senkit, már talán 2 másik videómban is láthattátok részletesebben, de a lényeg, hogy akkor most összeállítom magamnak az ebédet, és akkor meg is esszük. Itt van ez a pár szem megpucolt garnéla. Már forralom a vizet a brokkolihoz is, hisz ez pikpak készen van, és tényleg csak só, chili, illetve citrom fog erre kerülni, és képzeljétek, a kuszkusz is pont elfogyott mind, úgyhogy ez egy nagyon jó nap eddig, hogy rengeteg mindent elhasználtam a fagyasztóból, és még a spiceból is sikerült valamit üríteni. Ezt most összeállítom, és akkor megebédelünk. Amit még teszek a tetejére, az ilyen szezám öntet, ilyen salátákra, és én ezt nagyon sokszor brokkolira szoktam tenni, és szerintem rontani nem ront rajta, úgyhogy még ezzel is egy kicsit így megdíszítem. És szerintem ez egy ilyen tökéletes, amúgy, nem tudom, csajos ebéd. Nem tudom úgy állítani a kamerát, hogy lássátok a pultot is, de belekóstolunk. Egy kis rák, egy kis brokkoli, egy kis kuszkusz, legyen benne minden. Tök jó. Én nagyon elégedett vagyok. Még hogyha ez egy ilyen nagyon kis egyszerű, nem kellett túl sokat gondolkodni, hogy hogyan fűszerezzem meg hasonló, de én tényleg nagyon örülök annak, hogy ennyi mindent sikerült egy kicsit kiüríteni a mélyhűtőben is főleg, meg hogy akkor most ez a kuszkusz is, ami amúgy meg, tehát egyik sem lett volna elég 2 személyre, tehát hogy ez most nagyon jó volt, hogy ezt így kitaláltam. És tényleg ezekkel a videókkal tényleg csak az a célom, hogy
hogy mielőtt a boltba elmész, nézzél körül otthon, hogy biztos, hogy el kell-e már menni a boltba, vagy sem. Aki rendszeresen süt, főz, most nem azt mondom, hogy minden nap, de heti rendszerességgel gyűlnek fel dolgok, amik esetleg elkallódnak egy idő után, és elfeledkezel róla, és így meg akkor mégis össze lehet dobni valami tartalmasat, finomat, még azt mondom, hogy egészségeset is, és így ennyi hurka kolbász után ez most nagyon jól esik, hogy valami zöldet, meg valami halfélét eszek. Igazából, hogyha a rákot nem kellett volna kipucolni, tehát hogyha te már konyhakész rákot veszel, ez a kaja 15 perc alatt megvan. Az a jó az ilyen ételekben, hogy az ilyen random kajákból van az, hogy máskor is megcsinálom, főleg, hogyha tudom, hogy ez nagyon gyorsan elkészül, akkor meg végképp, hisz a kuszkusz az egyik leggyorsabb köret, amit csinálni tudsz. 10 percig van forró vízben, és készen is van, úgyhogy ennél tökéletesebb ebéd nekem nem is kell a mai napra, úgyhogy én szerintem ezt most jól mind megeszem, és akkor mindjárt jelentkezem. Na hát kérem szépen, jól laktam, tényleg nagyon tele lettem, de megettem mindent, úgy, mert tényleg nagyon jól esett, és arra gondoltam, hogyha nem haragszatok, akkor a következő jelenetekkel zárnám ezt a videót, hogy egyrészt hogyan készítettem el a csirke mellet, aminek egy részét felhasználjuk majd a vacsorához, a másik részét meg a következő napokban reggelihez vagy vacsorához, hogyha ilyen hidegeket fogyasztunk, mert hát azért ez egy 650 g-os csirkemell, szóval nem esszük meg egyszerre. Emellett mutatom azt is, hogy a tejberést akkor végül hogyan fogyasztjuk el, milyen állaga lett ennek a lekvárszerűségnek, amit itt megcsináltam. Azt is mutatom, hogy a vacsora akkor hogyan néz ki. Mint mondtam, ezt a paradicsomos babkonzervet egy kicsit felmelegítem, és sütök ki tükörtojást, Ákosnak 2, nekem 1, és akkor emellé tesszük még a csirke mellett, úgyhogy ez a vacsora, ez egy jó kis proteinbomba igazából. Szeretjük amúgy nagyon ezt a kombinációt, és szerintem nem is nagyon mutattam még ezt így, és ezért is gondoltam azt, hogy ezek a napi vlogok, ezek szólhatnak erről is, hogy tényleg jobban lássátok azt, hogy a reggeli meg a vacsora az milyen is, erről már talán múltkor is beszéltem. Ez lett volna már a napi vlog, remélem, hogy tetszett, még akkor is, hogyha nem tudom, nem váltottam meg a világot ezzel a videóval, de vannak néha ezek az egyszerűbb kis napok, amikor az ember azt eszik, amit talál otthon. Ha szeretnétek, hogy legyenek hasonló videók a jövőben, amikor ez a maradékmentés is van, akkor mindenképpen lájkoljátok, meg ha megírjátok kommentben, azt még jobban megköszönöm, hisz sokkal jobban segít abban, hogy több embert elérjen a videó. Ha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor meg mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!